Karuszelvének hívnak. Jussi Fili, Jerry, nagyban Jusszát földeli. Libát eszik, lop, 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 nagyon duglik, hop, hop, hop. Másikat? Nem az. Gyere! Szírószik a haj, hova lett a vaj, ott látom a bajusodon, most lesz neked jaj. Ha itt itt volnánk, százra gyere forni, te itt itt csoda vagyok, egész megfoghatok. Gyerekek, gyerekek, szeretik a peretet, szúrtak, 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 jó ropogóztak. Aki levesz, éhet lesz. Ennyi volt? Aha. Lupi-doo, lupi-doo, lupi-doo.